Sziasztok gyerekek! Kissé hűvös van odakint, nektek kinézni se jó. Ez egy hete ugyanilyen hideg volt, akkor jobban el voltam. Na most kinézek, látom a sok fehéret a hót, akkor egyből az ember egy kissé borzong. De azért végigmondom most a gondolatomat, mert ez most nagyon kikívánkozik belőlem. Az emberi természetnek egy érdekes sajátosságára jöttem rá, vagy figyeltem föl, hát rájöttem. Régi dolog ez már. Hogy ugye nagyon szeretünk fontosak, mások számára fontosak lenni. Szeretjük, ha ránk irányul a figyelem. Azért micsoda küzdelem megy azért, hogy valaki most megasztár legyen, meg ez az X-faktor, meg hát itt ez a való világban, amelyik még a legdemokratikusabb, nem az X-faktorban legalább elvileg énekel kéne tudni. A való világban semmi se kell, csak bemegy az ember, bárki, bármilyen múlttal, vagy társadalmi háttérrel, vagy valamivel. Hát ott a figyelem, ha föl tudja kelteni a figyelmet önmaga iránt, akkor azt hiszem úgy működik legalábbis ez a műsor. Na most ugye szeretjük, a fontosak vagyunk, jaj, igen, és persze azt is, hogy közben, hogy szeretnek minket, tehát ugye ilyen érzelgős nyilatkozatok jelennek meg színész, énekesben, nem tudom, egyéb ilyen sztároktól, hogy a könnyeket csalt a szemembe, hogy mennyi szeretetet kapok a közönségtől. Hát érted, igen, hogy szeretnek, és egy ilyen, hát eléggé egyoldalú képet festenek, mint hogyha őket csak szeretnék az emberek, és hogyha netán valaki megtámadja őket, vagy rúg rajtuk egyet, vagy valami, akkor hát érthetetlen, hogy lehet még mindig ennyi gonoszság, és hogy az emberekben hogy létezik ennyi gonoszság, és olyan értetlenül, és olyan idegenül tekint rá, pedig elég rámenni bármelyik olyan hírre, ahol egy fontos valakiről esik szó, van az Indexen egy gumicukor nevezetű rovat, oda beteszik az hírességekkel kapcsolatos dolgokat, és akkor látszik, hogy van, aki nagyon szereti, van, aki meg hát kígyót dobál rá, hogy nem akarok semmilyen szemét népszerűnek, hogy ilyet írnak rá, de nagyon jókat szórakozom ezeken a gumicukor híreken, és hogy a kommentekben miket írnak az emberek. Na most, tehát megoszlik mindig a vélemény, nincs olyan, hogy valakit mindenki szeressen, és hát olyan van, hogy szeretnek sokan, vagy az ember azt tudja, hogy hamarabb észreveszi, és az nem jut el hozzá, hogy mennyire nem szeretik. Na most ugye ez a bevezetője annak, hogy milyen sztorikat akarok elmesélni az én életemből, hogy az utóbbi időkben, ugye a nyáron, nem tudom, valamikor egyszer csak ugye föltörték a honlapomon szereplő e-mail címemet. Aztán ugye fogtam magamat, hát mondom, hogy nem tudom belépni, nyitok egy másikat, azt is föltörték. Aztán ugye, hát különböző ilyen számítógépes, ilyen eltörlő védő programokkal, vagy nem rovarírtó, hanem kémprogram írtó dolgokkal sikerült, úgy nézett ki, hogy sikerült uralni a helyzetet. Erre aztán, tudom, 3 héttel ezelőtt annak idején az e-mail címem, amelyiket föltörtek, az össze volt kötve egy YouTube fiókkal, és akkor letörölték a filmet. Törhettem utána egy másikra. Úgy szép az élet, ha zajlik. Tegnap este, puff, megint nem tudok belépni e-mail címembe, amely pár hónapig már jó volt. És ez volt az egyik ilyen esemény.
A másik meg, hogy pont a héten fogtam magamat és beírtam a Google keresőjébe, hogy Arany Viktor, és megnéztem, hogy hány találatot ad ki. Hát elsőre valami 785 000 találat jött ki, aztán ugye rájöttem, hogy hát mielőtt itt nagyon elszállnék, hogy itt 785 000 helyen vagyok az interneten. Kiderült, hogy hát az összes Arany és az összes Viktor is benne van a találatban, ugye Orbán Viktor is tehát ugye szerepel, és akkor idézőjelbe raktam, és akkor már csak olyanokat kellett kiszűrni, hogy Szabó Viktor arany érmet nyert, mert ugye az is Arany és a Viktor is benne van, de akkor már csak azokat a találókat vette. És aztán rátaláltam egy ilyen irodalmi lapra, ahol egy rendkívül tudós, pallérozott elme, egy egyetemi tanár, azt mondja, író, költő, műfordító, kritikus, azt hiszem ezeket a címeket írta a neve mellé, de még talán volt még valami. És egy komoly tanulmányt írt, és hát a találatok között kijelzett, és én már boldog volt, hogy hát én vele foglalkoznak egy ilyen irodalmi tanulmányt. És aztán amikor rákerestem, és elolvastam, akkor kiderült, hogy negatív példaként hoztak föl, és arról beszéltek, hogy hát az internet létrejötte előtt még voltak bizonyos hierarchiák, és csak az értékek juthattak el az olvasókhoz, de hát horribile dictu, szörnyű még kimondani is, Nádas Péter, én nem tudom, hogy ez kicsoda neve, egy helyen szerepel az irodalomlap.hu link felsorolásnál az élő irodalom között Arany Viktorra, egy olyan ember, mint Arany Viktor, aki hát ha nem lenne az internet, esélyese lenne bármilyen potenciális olvasóhoz eljutni, és hát ezen dohog ez a tudós koponya, ez a jelentős híres irodalmár, és azt mondja, hogy hát külön, és akkor még külön, mert azért még egy-két embert megemlített mellettem, két amatőr írót vagy költött, és aztán de azért utána azt mondta, hogy de különösen Arany Viktor azt mondja, gyászos klapanciái. Ezen akkor a jót nevetem, gyászos klapancia. Én szeretem a humort még akkor is, hogyha rajtam csapta, és egy gyászos klapancia, aztán megnéztem azt valami szótárba, hogy hát a kínrímek, meg nem tudom én, botor, ócska versek, meg nem tudom, és azoknak semmiképpen nem lehetne létjogosultságuk, de hát az internet demokráciájában sajnos. Na, aztán meg is kerestem az illetőnek az e-mail címét, írtam is egy verset neki, vagy egy levelet neki, hogy engem aztán nem zavar, hogy más is ír könyvet meg verset, én amatőr vagyok, egy profi engem kritizál, az nekem bóknak számít. És végső soron itt jön elő a mai mondani valóm, Dale Carnegie-nek van egy csodálatos mondása, minden kritika egy burkolt bók, a döglött kutyába nem rúg senki. Tudnélik, akit arra méltatnak, hogy rúgjanak, vagy belerúgjanak egyet, az valamilyen okból fontos az illetőnek. A leghangolóbb dolog a közöny, amikor azt mondják, hogy ez se hideg, se meleg, ez nekem mindegy, én ezzel nem foglalkozom. Tehát egy nagyon komoly fontosságérzetet adtak nekem, amire én nem vágytam, de végül is, hát valakinek fontos az, hogy föltörje az mélyszínre. Egy egyetemi tanár oktatónak fontos az, hogy én ne lehessek olvasható, nem tudom miért. Na hát gyerekek, köszönöm a bókot,
És ti is így járjatok el, ha kritizál valaki, ne essetek kétségbe, az ugyanúgy része az életnek, két lábunk van, jobbal is kell, ballal is kell menni. Nincs olyan, hogy valakit csak szeressenek és csak ajnározzanak, és jaj, csak így tegyék fel az égbe. Mindenkit szeretnek is, utálnak is, és ez így van jól. Sziasztok, gyerekek!